Üdvözöllek a Nettanár csatornán, a mai napon egy olyan különleges magyar tudományos kalandról fogunk beszélni, ami nem csak a világűrbe, de a jövőbe is elrepít minket. Kapu Tibor magyar kutató űrhajós indulása új korszakot nyit hazánk űrkutatásában. Kérlek, tarts velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Miért fontos, hogy újra a magyar űrhajós indul az űrbe? Van valami különösen felemelő abban, amikor egy nemzet újra zászlót bont a csillagok felé. 1980-ban, amikor Farkas Bertalan a Szajut 6 űrállomáson dolgozott, még kevesen gondolták volna, hogy a magyar űrhajózás története hosszú évtizedekre szünetel majd. És most közel fél évszázad múltán, amikor már Elon Musk rakétái repülnek, és az űr már nem csak kormányok, hanem cégek játszótere is lett, egy új magyar név tűnik fel az űrkutatás térképén, Kapu Tibor. Ez nem csupán egy ember utazása, ez egy kollektív emlékezet frissítése. Egy országé, amely megmutatja, kisméret nem jelent kis álmot. Sőt, a HUNOR, vagyis a Magyar Kutatóűrhajós Program célja, hogy hazánk újra bekapcsolódjon az emberes űrrepülések élvonalába. Méghozzá nem szimbolikus díszvendégként, hanem valódi tudományos partnerként. A küldetés, amelyről beszélünk, az úgynevezett Axiom, azaz fonetikusan Axiom Mission. Egy 14 napos repülés a nemzetközi űrállomásra, amelyet egy amerikai magánvállalat szervez, szorosan együttműködve a NASA állami űrügynökséggel, az Európai űrügynökséggel, a japán, kanadai és indiai partnerekkel, valamint a SpaceX nevű vállalattal, amelyet igen, az a bizonyos Elon Musk alapított. Ez már nem a hidegháborús űrverseny világa. Ez a kooperáció világa. És ebben a globális együttműködésben ott van most egy magyar mérnök neve is. Ahhoz, hogy megértsük, miért történelmi jelentőségű ez a lépés, vissza kell lapoznunk a saját emlékkönyvünkbe. Magyarország egykor az úgynevezett Interkozmosz program révén csatlakozott a világűrhöz, főként a Szovjetunió égisze alatt. Az akkori repülés Farkas Bertalannal inkább politikai üzenet volt, mint technológiai áttörés. Még ha tudományos kísérleteket is végeztek odafent. Most viszont nem mások szekerén utazunk. Most Magyarország saját lábán áll a kilövőálláson, vagyis ül egy Dragon kapszula belsejében. A projekt nem véletlenül kapta a HUNOR nevet. Ez nem csupán a Hungarian to Orbit rövidítése, hanem egyfajta kulturális gesztus is. Utalás a magyar eredetmondák egyik hősére, HUNORra. A történelem és a jövő egymásba fonódik. Ez nem marketing, ez identitás. És ez az identitás most egy hatalmas lépést tesz a súlytalanság felé. Az is fontos, hogy ez a küldetés nem csak a fejünk felett zajlik, hanem bennünk is. A Kapu Tibor által végzett kísérletek nem csak az űrtechnológiát vagy a biológiai reakciókat vizsgálják. Ezek az eredmények hatással lehetnek az orvostudományra, az anyagtudományra, sőt, akár a mezőgazdaságra is. Az űrben végzett kísérletek súlytalanságban zajlanak, ami olyan állapotokat tesz lehetővé, amit a Földön képtelenek lennénk lemásolni. Ott odafent minden picit másképp működik, és éppen ez az, amit kutatni kell. De talán a legnagyobb jelentősége nem is a technológiában rejlik, hanem a példamutatásban. Abban, hogy a fiatalok megláthatják, a természettudomány nem valami távoli, poros tudósjáték, hanem egy olyan pálya, amelyen el lehet jutni a világűrig. Szó szerint. És ha valaki ezt látja, talán könnyebben veszi majd a matek órát is. Egy országot nem csak gazdasági mutatók és export statisztikák határoznak meg, hanem az álmai is. És amikor egy rakétában ott ül egy magyar kutató, akit 2000 jelentkező közül választottak ki, akkor azt mondhatjuk, ez az álom most elindult. Nem a mesék világába, hanem a valóságba, a csillagok közé. És velünk együtt kering, ahogy a magyar zászló is, a jövő reményével. Ki az a Kapu Tibor, és hogyan lett belőle űrhajós? Kapu Tibor 33 éves gépészmérnök, aki korábban az autóiparban és akkumulátorfejlesztésben dolgozott. Ez a technikai háttér különösen értékes az űrben, ahol minden műszer, szerkezet és rendszer kifinomult működése emberi beavatkozást és mérnöki tudást igényel. A világűr nem csak tudományos játszótér, hanem egy kemény, kockázatokkal teli extrém környezet. Oda csak olyan embert engednek fel, aki szellemileg és fizikailag is a legmagasabb szintet képviseli. A Magyar Kutatóűrhajós Program, vagyis a HUNOR kiválasztási folyamata 1900-400 jelentkezővel indult. Ezek között voltak katonák, tudósok, mérnökök, pilóták, és mindannyian ugyanazért jelentkeztek, hogy Magyarországot képviseljék a világűrben.
A többfordulós rosták során nem csak fizikai alkalmasságot vizsgáltak, hanem pszichológiai stabilitást, együttműködési készséget és szakmai háttértudást is. Olyan embereket kerestek, akik képesek csapatban dolgozni extrém körülmények között, miközben tökéletes precizitással hajtanak végre összetett feladatokat. A szűrési folyamat végére 4 jelölt maradt, akik mindannyian elkezdhették a felkészülést. Ez már önmagában is hatalmas teljesítmény volt, de közülük végül Kapu Tibor kapta meg a repülési lehetőséget. A döntést nem a szerencse vagy a véletlen hozta meg, hanem a teljesítmény. Ő bizonyult annak, aki a leginkább képes megbirkózni azzal, amit az űr jelent. Izoláció, zéró gravitáció, gépi rendszerek kezelése, vészhelyzeti szimulációk, valamint több nyelven való kommunikáció, mindezt egy idegen élettérben, ahol nincs visszavonulás. Tartalékos a Cserényi Gyula, szintén gépészmérnök. Fontos tudni, hogy ő ugyanazokon a képzéseken vett részt, mint Kapu Tibor, így ha bármi közbe jönne, azonnal bevethető lenne a helyére. Ez nem csak biztonsági protokoll, hanem a csapatmunka tiszteletének kifejeződése is. Az űrkutatás nem szólóprodukció, hanem kollektív erőfeszítés, és a Hunor program ezt az elvet tökéletesen tükrözi. Kapu Tibor tehát nem egy hősies mítosz szereplője, hanem egy húsvér ember, aki kemény munkával, kitartással és tanulással vált a magyar űrkutatás új arcává. Példája arra tanít, hogy nem létezik tipikus űrhajós, csak elkötelezett emberek léteznek, akik hajlandóak átlépni a lehetőségek határait. És épp ez az, ami miatt Kapu Tibor története nem csak a csillagokba szól, hanem ide, a Földre is, mindannyiunkhoz, akik valaha is álmodtak valami nagyról. Milyen kihívásokkal jár az űrhajós kiképzés? Az űrbe jutni nem egyszerűen annyit jelent, hogy beülünk egy kapszulába és rábízzuk magunkat a rakétára. Az űrutazásra való felkészülés egy komplex, többéves folyamat, amely során az emberi testet és elmét egyaránt próbára teszik, méghozzá a végletekig. Kapu Tibor esetében ez a kiképzés közel 2 évig tartott, és 2 fő szakaszra tagolódott. Egy magyarországi előkészítő időszakra és egy amerikai küldetés specifikus tréningre. A magyarországi szakaszban, amely 2022 és 2024 között zajlott, a cél az volt, hogy a legjobbak közül is kiválasszák a legalkalmasabbat. Itt nem csak orvosi és pszichológiai vizsgálatokat végeztek, hanem figyelték azt is, hogy ki hogyan reagál stressz helyzetekre, ki képes hosszú időn át koncentrálni, és ki tud csapatban dolgozni anélkül, hogy elveszítené önmagát. A kiválasztott jelöltek, köztük Kapu Tibor és Cserényi Gyula fizikai állóképességet fejlesztő tréningeken vettek részt, űrhajózási alapismereteket sajátítottak el, nyelvi képzésen vettek részt, és belekóstoltak az űrorientált műszaki rendszerek alapjaiba is. Aki eddig eljutott, az már eleve kiemelkedő. De az igazi kihívás csak ezután következett. A 8 hónapos amerikai szakasz, amely a NASA, a SpaceX és az Axiom Space közös szervezésében zajlott, már egyenesen a küldetésre készült. Itt a jelölteknek meg kellett tanulniuk a Dragon űrhajó minden rendszerét. Hogyan működik a légkondicionálás a világűrben? Mi történik, ha meghibásodik az oxigénellátó rendszer? Hogyan kell kézi irányítással dokkolni egy űrállomáshoz? Hogyan viselkedik a test, ha hirtelen leáll a gravitáció? Ezekre a kérdésekre nem elméleti válaszokat vártak, hanem precíz, gyakorlati megoldásokat, akár szimulált vészhelyzetek közepette. A kiképzés során a résztvevők súlytalansági repüléseken vettek részt, amelyek során néhány másodpercre megtapasztalhatták a zéró gravitációt. Gyakorolták a szkafander használatát, a tűzoltást az űrkabinban, az elsősegélynyújtást zárt rendszerben és a pszichológiai túlélést teljes izolációban. Mert odafent nincs menekülőút, nincs majd holnap megcsináljuk. Ott minden döntés azonnali következményekkel jár. A kiképzés során a test is alkalmazkodik, a gravitáció elvesztése például gyengíti az izmokat és a csontozatot, ezért a földi felkészítés során rendszeres edzésprogramra van szükség. A szív- és érrendszer terhelése is más, mint a Földön, a test hajlamos összezavarodni, ha a megszokott fizikai szabályok nem érvényesülnek. Ezt is modellezni kellett különféle szimulációkkal, centrifugás terhelésekkel és zéró gravitációs gyakorlatozással. Külön figyelmet kapott az úgynevezett Crew Resource Management, vagyis a legénységi együttműködés fejlesztése. Ez azt jelenti, hogy nem elég technikailag profi űrhajósnak lenni,
Képesnek kell lenni kommunikálni, konfliktusokat kezelni, támogatni a társakat és egyben tartani a csapatot. A világűr magányos hely, de senki sem lehet egyedül benne. Fontos megemlíteni, hogy a tartalék űrhajós, Cserényi Gyula ugyanazon a képzésen vett részt, mint Kapu Tibor, és pontosan ugyanolyan szinten kellett teljesítenie. A tartalékos ugyanis nem másodhegedűs, ő az árnyékban álló biztosíték, aki bármelyik pillanatban átveheti a főszerepet. Ez a rendszer már Farkas Bertalan és Magyari Béla esetében is így működött, a hagyomány tehát folytatódik, de már modern környezetben. A kiképzés végére Kapu Tibor és vele együtt Cserényi is a világ egyik legszigorúbb űrhajós felkészítési programján esett át. Ez nem csak személyes teljesítmény, hanem Magyarország szakmai elismerése is. A tudomány és az akarat találkozásából születik az a típusú bátorság, amely képes elhagyni a Földet. És ennek az útnak a térképe már ki van rajzolva, csak végig kell menni rajta. Ha lehet, zéró gravitációban. Mi történik a nemzetközi űrállomáson, és miért olyan különleges hely? Képzelj el egy házat, amely 400 kilométerrel a fejünk felett lebeg, ahol egyszerre élnek, dolgoznak, kutatnak és álmodnak különböző nemzetiségű emberek, mindezt a súlytalanság állapotában. Ez nem tudományos fantasztikum, hanem a valóság. Ez a nemzetközi űrállomás, vagy ahogy gyakran rövidítik, az ISS. Az ISS egyedülálló abban, hogy nem egyetlen ország tulajdona. Ez egy több nemzetiségű kooperáció eredménye, amelyben részt vesz az Amerikai Egyesült Államok NASA, Oroszország, az Európai űrügynökség, Japán és Kanada is. Sőt, az utóbbi években már olyan magáncégek is csatlakoztak, mint a SpaceX és az Axiom Space. Ez a Föld körül keringő laboratórium nem csak a tudomány, hanem a diplomácia egyik csúcs teljesítménye is. Mert ahol politikusok vitatkoznak, ott az űrhajósok együtt dolgoznak. Az állomás 1998 óta működik, és azóta folyamatos emberi jelenlétet biztosít a világűrben. Olyan gyorsan kering a Föld körül, mint egy 27.600 km/h sebességgel, hogy 90 percenként megkerüli bolygónkat. Ez azt jelenti, hogy az ott tartózkodó űrhajósok naponta 16 napfelkét és napnyugtát látnak. Gondolj bele! Ha valaki reggel kávézik az ablak előtt, mire befejezi, lehet, hogy már kétszer is felkelt a nap. Az ISS belülről egy modulokból összeépített komplexum, ahol minden egyes térnek más és más szerepe van. Vannak kutatólaboratóriumok, alvófülkék, közös terek, edzőhelyiségek és irányítóterek. Az űrhajósok itt dolgoznak és élnek, és bizony a mosogatás, takarítás, egészségügyi ellenőrzések és személyes higiénia is a napi rutin része. A világűrben sincs kibúvó a házi munka alól. Ami igazán különlegessé teszi az ISS-t, az a mikrogravitációs környezet. Ez nem teljes súlytalanság, de olyan minimális gravitációs hatás, amely lehetővé teszi, hogy a tárgyak lebegjenek és a test másképp viselkedjen. Ez a környezet egyedülálló lehetőségeket teremt a kutatók számára. Olyan biológiai, fizikai és kémiai kísérletek végezhetők el itt, amelyeket a Földön nem lehetne, vagy csak nagyon nehezen. A súlytalanság hatására például a sejtek másképp viselkednek, a folyadékok furcsa módon áramlanak, a kristályok lassabban, de szabályosabban nőnek. Ez azt jelenti, hogy az ISS olyan, mint egy varázslabor, ahol új gyógyszerek, anyagok, technológiák alapjait lehet lefektetni. Olyan tudományos eredmények születnek itt, amelyek később a Földön is hasznosulhatnak, akár az orvostudományban, akár a környezetvédelemben, akár az energetikában. Emellett az ISS az emberi test határait is feszegeti. A kutatások során megfigyelik, hogyan változik a csontsűrűség, az izomtömeg, az immunrendszer, vagy éppen az alvásciklus a mikrogravitációban. Mindez nem csak az űrutazás miatt fontos, hanem a földi egészségügyi problémák megértésében is segít. Ha tudjuk, hogyan viselkedik a test súlytalanságban, jobban megérthetjük azt is, hogyan működik például a csontritkulás, vagy hogyan hatnak a stressz hatások a keringési rendszerre. Az ISS ráadásul egyfajta főpróbája a jövő nagyobb terveinek. Ha az emberiség egyszer elindul a Mars felé, márpedig ez nem fikció, hanem előkészület alatt álló realitás, akkor a most megszerzett tudás lesz az alapja az ottani élet kialakításának. Az ISS tehát nem csak egy laboratórium, ez az első lépcsőfok a bolygóközi jelenlét felé. És hogy mit keres ebben egy magyar űrhajós?
Minden, amit eddig felsoroltunk, csak akkor működik jól, ha sokféle tudással és perspektívával rendelkező emberek dolgoznak együtt. Kapu Tibor kutatóként, mérnökként és magyar képviselőként egyszerre viszi be a nemzet tudását, szorgalmát és kíváncsiságát ebbe a különleges térbe. Az ISS nem csak egy űrállomás, ez a jövő egyik előretolt bástyája, és most már ott lesz benne egy magyar név is, beírva a világűr naplójába. A világűrbe utazni már önmagában is rendkívüli dolog, de az Axiom Mission 4, vagyis fonetikusan ejtve Axiom Misszió. 4 azért is különleges, mert egy új korszakot képvisel az űrrepülés történetében. Ez nem egy állami szervezet által irányított klasszikus küldetés, hanem egy magánfinanszírozású, kereskedelmi alapon működő tudományos és technológiai expedíció, amely a köz- és a magánszféra együttműködésének lenyűgöző példája. A küldetést az amerikai Axiom Space vállalat szervezi, amelynek célja, hogy hosszú távon önálló, kereskedelmi űrállomásokat hozzon létre a nemzetközi űrállomás utódjaként. Az Axiom egyfajta űrstartup, amely nem pusztán álmokat kerget, hanem konkrét, mérnökileg megalapozott projekteken dolgozik. Például azon, hogy egyszer akár turisták, vállalkozók vagy kutatók is bérelhessenek helyet a világűrben. Ez már nem sci-fi, ez a jövő ipara. A 4 fős legénység tagjai egytől egyig különböző országokat és szervezeteket képviselnek. Kapu Tibor mellett ott van az indiai Subhanshu Shukla, aki az indiai űrkutatási hivatal, az ISRO képviselője. A csapat tagja még az amerikai Peggy Whitson, a NASA egyik legtapasztaltabb űrhajósa, aki már több mint 600 napot töltött az űrben. Ez több mint másfél év. És végül a 4. űrhajós, a lengyel Slavos Uznanski Wisniewski, akit az Európai űrügynökség delegált. Ez a csapat valódi nemzetközi együttműködés, olyan, mint egy tudományos mini-ENSZ, csak éppen a csillagok között. Az űrhajósok utazása a SpaceX Dragon nevű űrhajójával történik, amelyet újrahasznosítható technológiával terveztek. A Dragon nem csak biztonságos, de gazdaságos is. A kapszula és a rakéta több alkalommal felhasználható, ami forradalmasította az űripart. Míg korábban minden kilövés után a rakéta a tengerbe zuhant és használhatatlanná vált, ma már ezeket visszahozzák, újra festik, és néhány hónap múlva újra küldik az űrbe. Ez körülbelül olyan, mintha az első repülők korában minden leszállás után széttépték volna a repülőgépet. Elon Musk cége ezt a gondolkodásmódot törte meg, és ezzel megnyitotta az utat a gyakori és olcsóbb űrutazás felé. A Dragon nem csak technológiai csoda, hanem biztonsági erőd is. Olyan automata rendszerekkel kell rendelkezik, amelyek képesek önállóan dokkolni az űrállomáshoz, elkerülni az ütközéseket, vészhelyzetben automatikusan lekapcsolni a kabint a hordozó rakétáról, hogy az biztonságban visszatérhessen a Földre. Kapu Tibor tehát nem egy rozoga kézi irányítású gépben ül majd, hanem egy szupermodern, számítógép által vezérelt járműben, amely olyan érzékeny, hogy egyetlen milliméternyi elmozdulást is észlel. Az Axiom Misszió 4-15 naposra tervezett repülés, melynek során az űrhajósok nem csak kísérleteket végeznek, hanem oktatási és kommunikációs feladatokat is ellátnak. Kapu Tibor például élő bejelentkezéseket fog tartani középiskolák és egyetemek számára, hogy megmutassa, a tudomány nem valami elvont, távoli dolog, hanem egy izgalmas és elérhető életút. Ez a küldetés tehát több, mint egy újabb repülés az ISS-re. Ez egy új modell bemutatása. Az űr már nem csak a katonai vagy kormányzati szervek játszótere, hanem egy olyan globális tér, ahol tudósok, mérnökök, oktatók és vállalkozók együtt dolgoznak egy jobb jövőért. És ebben a jövőben ott van egy magyar kutató is, aki nem csak megfigyelője, hanem aktív alakítója az eseményeknek. Ezért különleges az Axiom Misszió 4, mert nem csak utat nyit, hanem irányt is mutat. Mit csinál pontosan egy kutatóűrhajós a világűrben? Amikor azt halljuk, hogy valaki kutatóűrhajós, könnyű elképzelni, hogy egész nap csak műszerekkel matat egy lebegő laborban, miközben lebegő tollak és kávécseppek kergetik egymást a háttérben. A valóság ennél sokkal összetettebb, precízebb, és valljuk be, időnként sokkal földhöz ragadtabb, még ha 400 kilométerrel a föld felett zajlik is. Kapu Tibor, mint kutatóűrhajós, nem turistaként érkezik az űrállomásra, hanem komoly, előre megtervezett tudományos és műszaki feladatokat kell végrehajtania. Feladatai között szerepelnek biológiai, fizikai,
anyagtudományi és technológiai kísérletek, amelyek eredményei nem csupán az űrkutatásban, hanem itt, a Földön is hasznosíthatók lesznek. Az egyik legfontosabb terület a mikrogravitációs környezetben végzett vizsgálatok sora. A súlytalanság hatására ugyanis a sejtek másként viselkednek, a folyadékok másképp áramlanak, a kristályok szabályosabban nőnek, ezek a tulajdonságok új orvosi eljárások, gyógyszerek vagy anyagok kifejlesztését segíthetik elő. Kapu Tibor több ilyen kísérletet is végez majd, köztük biotechnológiai és anyagtani teszteket, amelyek célja például új típusú akkumulátorok viselkedésének vizsgálata extrém környezetben. Nem csak laboratóriumi munka vár rá. Az ISS fenntartása rengeteg karbantartást és folyamatos műszaki ellenőrzést igényel. A kutatóűrhajósnak részt kell vennie a különböző rendszerek, például levegőtisztító, vízvisszanyerő, áramellátó vagy kommunikációs berendezések működésének ellenőrzésében és szervizelésében. Itt jön különösen jól Kapu Tibor gépészmérnöki háttere. Az űrben nem lehet csak úgy szerelőt hívni, ott mindenki egyszerre kutató, technikus és mérnök. Van még egy különleges és látványos része is a munkának. Az úgynevezett űrséta, vagyis amikor az űrhajós kilép az állomás külső részére. Ez csak a legjobbak kiváltsága, és bár nem tudjuk, hogy Kapu Tibor vállal-e majd ilyen feladatot, a felkészítése során erre is gyakorolt. Az űrséták során új eszközöket szerelnek fel, javításokat végeznek, vagy például tesztelik, hogyan viselkedik egy új anyag közvetlenül a világűr extrém viszonyai között. Az űrállomáson végzett munka azonban nem csupán tudományos vagy technikai. Egyre fontosabb szerepet kap az oktatás és az inspiráció is. Kapu Tibor küldetésének egyik célja, hogy élő kapcsolatokon keresztül bevonja a fiatalokat az űrkutatás világába. Várhatóan élő bejelentkezésekben fogja bemutatni, hogyan zajlik az élet odafent, hogyan lehet aludni, enni, dolgozni, vagy éppen fogat mosni a súlytalanságban. Ezek az élmények közelebb hozzák a tudományt azokhoz, akik a jövőben talán maguk is kutatók, mérnökök, vagy ki tudja, űrhajósok lesznek. Végül, de nem utolsó sorban, a kutató űrhajós pszichológiai szempontból is különleges munkát végez. Az űrbeli élet monoton, izolált, stresszes és kiszámíthatatlan. Aki ott helytáll, az mentálisan is rendkívüli állóképességgel bír. Kapu Tibor egyik feladata az is, hogy adatokat szolgáltasson arról, hogyan hat a hosszú távú mikrogravitáció és bezártság az emberi testre és pszichére. Ezek az információk a Mars expedíciók előkészítésénél lesznek kulcsfontosságúak. A világűr tehát nem egy hatalmas, lebegő coworking iroda, hanem egy komplex környezet, ahol minden perc számít. A kutatóűrhajós munkája egyszerre mérnöki kihívás, tudományos felfedezés és emberi próbatétel. És hogy miért éri meg mindez? Mert a Föld jövője, legyen szó klímáról, technológiáról vagy az emberiség túléléséről, egyre inkább összefonódik azzal, amit odafent tanulunk meg. És ebben most egy magyar tudós is aktívan részt vesz. Hogyan profitál Magyarország ebből a küldetésből? Amikor egy ország kutatóűrhajóst küld a világűrbe, az nem csupán zászlólobogtatás és történelmi pillanat. Ez egy beruházás, tudásba, technológiába, presztízsbe és jövőbe. Kapu Tibor útja nem egyéni kaland, hanem egy egész nemzet tudományos, gazdasági és oktatási lehetőségeinek kiterjesztése. És Magyarország ebben most nagyot lépett előre. Először is, tudományos szempontból ez a küldetés konkrét kutatási előnyöket jelent. Kapu Tibor nem csak kísérleteket végez az ISS fedélzetén, hanem olyan magyar fejlesztésű műszerekkel és technológiákkal dolgozik, amelyek validálása épp a világűrben válik igazán értékessé. Az itt gyűjtött adatok visszakerülnek hazai egyetemekre, kutatóintézetekbe, és inspirálják az újabb fejlesztéseket. Ez különösen igaz például az energiatárolási technológiákra, akkumulátorokra és szenzorrendszerekre, vagyis olyan területekre, amelyek a jövő iparának gerincét alkotják. Másodszor, ez a küldetés erősíti Magyarország nemzetközi pozícióját a tudományos együttműködések terén. Az, hogy a magyar űrhajós az Axiom, a SpaceX, a NASA és az Európai űrügynökség közös projektjében vesz részt, azt jelenti, hogy hazánk nem pusztán megfigyelő, hanem aktív és megbecsült partner. Az elmúlt években Magyarország komoly lépéseket tett, hogy belépjen a legnagyobb nemzetközi tudományos hálózatokba, például 2020 óta teljes jogú tagja az Európai űrügynökségnek,
és most ez a küldetés ennek a törekvésnek a látványos eredménye. Harmadrészt, gazdasági szempontból is komoly potenciált hordoz magában. Az űripar mára az egyik leggyorsabban növekvő szektor a világon. Aki jelen van ezen a területen, az nem csak kutat, hanem gyárt, fejleszt, exportál. Az űrkutatási projektek gyakran húzóágazattá teszik az informatikát, az anyagtudományt, az automatizálást és a mérnöki innovációt. Ha Magyarország ebben a térben versenyképes akar maradni, akkor szüksége van olyan gyakorlati tapasztalatokra, mint amit ez a misszió biztosít. De a legnagyobb haszon talán nem is a kutatóintézetekben vagy a külkereskedelmi statisztikákban mérhető, hanem az osztálytermekben. Ez a küldetés élő példát ad arra, hogy magyar fiatalok is eljuthatnak oda, ahová korábban csak néhány kiválasztott nyugati nemzet polgárai. Kapu Tibor útja egyfajta szimbolikus ösztöndíj minden középiskolásnak, aki ma fizikát, kémiát vagy informatikát tanul, és egy csendes üzenet a tanároknak is, hogy igenis van értelme elmagyarázni a newtoni törvényeket és az Ohm törvényt. Nem véletlen, hogy a kormányzati nyilatkozatokban egyre gyakrabban szerepel a hold is, mint a következő cél. Ez nem puszta álmodozás. Magyarország már most is részt vesz olyan európai projektekben, amelyek a holdra történő emberes missziók előkészítését szolgálják. Az, hogy most egy magyar kutató a világűrbe jut, megerősíti hazánk képességét, hogy a jövőben még komolyabb feladatokat vállaljon, akár a Holdon, akár a Mars felé vezető úton. Ráadásul mindezt úgy sikerült elérni, hogy a misszió nem zárt elitklubokban zajlott. A Hunor program nyitott jelentkezéssel indult, több száz magyar állampolgár álmodhatta magát az űrbe. Ez az inkluzív hozzáállás azt üzeni, az űr már nem csupán a kiváltságos keveseké, hanem mindenkié, aki hajlandó dolgozni érte. Összefoglalva, Magyarország nem csak azért profitál ebből a küldetésből, mert egy újabb hőst küld a csillagok közé, hanem mert ezzel tudást, kapcsolatokat, gazdasági lehetőségeket és inspirációt is visszahoz a Földre. Ez a repülés tehát nem csak felfelé mutat, hanem előre is. És az a nemzet, amely képes egy űrhajóst küldeni, képes lehet bármire, amit közösen meg akar valósítani. Miért inspiráló ez a történet a jövő generációi számára? Amikor egy ország űrhajóst küld a világűrbe, az nem csak technológiai bravúr, hanem egyfajta nemzeti tükör is. Olyan pillanat, amelyben mindenki megláthatja önmagát, és talán egy kicsit többet is annál, amire eddig képesnek hitte magát. Kapu Tibor története nem csupán egy egyéni karrier diadala, hanem egy generációk közötti híd, amelyen keresztül a múlt, a jelen és a jövő találkozik. Méghozzá a csillagok alatt. Farkas Bertalan 1980-as útja sok mai fiatal számára már csak történelemkönyvi adat. De azok, akik akkor gyerekek voltak, máig emlékeznek rá, mekkora hatással volt rájuk az a gondolat, hogy egy magyar ember a világűrbe jutott. Ez az élmény álmot adott egy egész nemzedéknek, még ha a valóság nem is követte rögtön a példát. Most viszont 4,5 évtized után újra itt van a lehetőség, hogy ez az álom új életre keljen. Hogy a gyerekek ne csak azt kérdezzék, mi leszek, ha nagy leszek, hanem azt is, meddig mehetek el, ha igazán akarom. Kapu Tibor története különösen fontos abban a korban, amikor a tudományos pályáki érdeklődés világszerte csökkenni látszik. A mai tizenévesek rengeteg impulzust kapnak, de közülük kevés mutat olyan irányba, ahol a kemény munka, a kíváncsiság és az álhatatosság valóban megéri. Az űrhajózás viszont pontosan ezt testesíti meg. Nincs gyors út a világűrbe, csak hosszú, következetes, kihívásokkal teli felkészülés, amely végül meghozza a gyümölcsét. Kapu Tibor példája azt mutatja, nem kell különlegesnek születni ahhoz, hogy különleges dolgokat vigyünk véghez. És ne feledjük, ez az inspiráció nem korlátozódik a fizikusokra és mérnökökre. Az űrkutatásban helye van az orvosnak, a biológusnak, az informatikusnak, a nyelvésznek, a pedagógusnak és a kommunikációs szakembernek is. Egy űrmisszió nem csak műszaki projekt, ez egy komplex, interdisziplináris vállalkozás, amelyhez rengeteg különféle tudás és tehetség kell. Ezért is olyan fontos, hogy a fiatalok lássák, bárhonnan jönnek, bármilyen háttérrel, ők is részesei lehetnek egy ilyen történetnek. Talán nem űrruhában, de a háttérben, az irányítóteremben, a laborban, vagy akár az iskolában, ahol egy következő Kapu Tibor tanul éppen. A történet társadalmi üzenete sem elhanyagolható.
Egy olyan világban, ahol sokan úgy érzik, hogy a lehetőségek csak keveseknek nyílnak meg, ez a küldetés az ellenkezőjét bizonyítja. A Hunor program nyílt pályázattal indult, és a legalkalmasabbakat választotta ki. Nem kapcsolatok, nem kiváltságok, hanem teljesítmény, alkalmasság és kitartás döntött. Ez az elv, a méltányos kiválasztás, az esélyegyenlőség alapja annak, hogy egy ország képes legyen valóban a legjobbjait küldeni a világűrbe. És ezek az értékek a földi életben is érvényesek. A küldetés során tervezett élő közvetítések, iskolai kapcsolások, közösségi média bejelentkezések pedig nem csak látványos PR eszközök. Ezek hidat képeznek a tudomány és a mindennapi élet között. Amikor egy űrhajós magyarul beszél a mikrogravitációról, vagy bemutatja, hogyan lehet fogat mosni az ISS-en, akkor a tantermi fizika órája hirtelen megelevenedik. A tudomány nem elvont képlet lesz, hanem tapintható valóság. Egy olyan valóság, amely nem kizárólag a tankönyveké, hanem mindenkié, aki kérdez, gondolkodik és felfedezni vágyik. Ezért válik Kapu Tibor küldetése több rétegű szimbólummá. Nem csak Magyarország nemzetközi jelenlétének bizonyítéka, hanem egy sokkal mélyebb üzenet hordozója is. Hogy a jövő nem valami homályos, elérhetetlen entitás, hanem olyasmi, amit formálhatunk, és ezt a formálást nem mások végzik helyettünk. Mi magunk. A diák, aki most tanul, a tanár, aki most magyaráz, a kutató, aki most vizsgál, a gyerek, aki most kérdez. Ez a történet végső soron arról szól, hogy a csillagokhoz nem rakéták visznek el minket, hanem a kíváncsiság. És ebben a kíváncsiságban benne van mindannyiunk közös jövője. Amikor 1980 májusában Farkas Bertalan elindult a világűrbe a Szojuz 36 űrhajó fedélzetén, az űrutazás még egy szűk elit kiváltsága volt. Minden mozdulatot a földi irányítóközpont vezérelt, az űrhajók zöme kézi vezérlésű, analóg műszerekkel ellátott gépezet volt, amelyeknél még a hiba lehetősége is a rendszer szerves része volt. Akkoriban az űrrepülés a bátorság, a szovjet-amerikai versengés és a technológiai hősiesség szimbóluma volt. Most, 45 évvel később, Kapu Tibor már egy egészen más korszak képviselőjeként indul útnak. Az űrutazás mára nem csak biztonságosabb és hatékonyabb, hanem technológiai és társadalmi értelemben is demokratikusabb lett. A SpaceX Dragon űrhajója, amellyel Tibor és csapattársai elindulnak, egy új generáció terméke. Teljesen automatizált, újrahasznosítható és mesterséges intelligenciával támogatott rendszereket használ. A fedélzeti számítógépek milliószor gyorsabbak, mint azok az eszközök, amelyek az első holdra szállást segítették. A Dragon egyik legnagyobb újítása a visszatérési képessége. A rakéta fokozatai nem semmisülnek meg az indítás után, hanem irányítottan visszatérnek a Földre és újra felhasználhatók. Ez nem csak forradalmi áttörés, hanem költségcsökkentés is, ami megnyitotta az utat a magáncégek, vállalkozók és új államok előtt. Ma már nem csak az Egyesült Államok vagy Oroszország képes embereket küldeni az űrbe. India, az Európai Unió, sőt magánvállalatok is beléptek a térbe. Az űrkutatás decentralizálódott és ezzel együtt nyitottabbá vált. A fedélzeti élet is teljesen átalakult. Az űrhajósok ma már nem robotpilóták, hanem tudósok, mérnökök, orvosok, akik komplex kutatásokat végeznek mikrogravitációs környezetben. Az ISS, vagyis a nemzetközi űrállomás pedig nem katonai célpont vagy politikai trófea, hanem egy együttműködésen alapuló békés kutatóbázis, ahol több nemzet űrhajósai élnek és dolgoznak együtt hónapokon keresztül. Az űr ma már nem versenypálya, hanem műhely, ahol a jövő technológiái születnek, közösen. Maga a képzés is átalakult. Farkas Bertalan idejében az űrhajósok elsősorban katonai háttérrel rendelkeztek, kiképzésük pedig erősen fegyelmi, fizikai jellegű volt. Ma már legalább annyira számít a tudományos háttér, a csapatmunka képessége és a pszichológiai állóképesség. Kapu Tibor kiképzése során például nem csak a Dragon rendszerét kellett megtanulnia kezelni, hanem különböző biológiai, kémiai és anyagtani kísérletek elvégzésére is fel kellett készülnie. Egy mai űrhajós gyakorlatilag egy mozgó tudóslabor operátora, aki mér, elemez, dokumentál és oktat egyszerre. A kommunikáció szintén ugrásszerűen fejlődött. Míg Farkas Bertalan csak előre rögzített időablakokban tudott kapcsolatot tartani a Földdel, addig ma a műholdas kommunikációnak és az internetnek köszönhetően élő videókapcsolatok, oktatási streamek és közösségi médiás jelenlét is lehetséges az űrből.
Kapu Tibor tehát nem csak kutató, hanem tudományos nagykövet is, aki valós időben mutathatja meg, mit jelent magyar emberként a világűrben dolgozni. És nem szabad megfeledkezni az inspirációs dimenzióról sem. Az 1980-as évek űrrepülései elsősorban politikai presztízs missziók voltak. Már azonban az űr egyre inkább az emberiség közös vállalkozása lett. A cél már nem csak az, hogy ott legyünk, hanem hogy hasznot hozzunk vissza. Tudásban, technológiában, gyógyászatban, környezetvédelemben. A modern űrhajós útja nem a nemzetek közötti versengés díszlépése, hanem egy bolygószintű kooperáció munkanapja. Ez a 45 év alatt megtett fejlődési út lenyűgöző. És még lenyűgözőbb, hogy Magyarország most ismét részese lehet ennek. Az a nemzet, amelyik egyszer már fellépett a csillagok közé, most újra megteszi, de most nem a múlt nosztalgiájával, hanem a jövő terveivel a kezében. A technológia változott, az űrhajók fejlődtek, de a legfontosabb dolog ugyanaz maradt, az ember kíváncsisága, hogy vajon mi van odafent, és az a bátorság, hogy el is induljunk megnézni. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál ebben az igazán különleges utazásban. Nem csak a világűrbe, hanem egyúttal a magyar tudomány és kitartás egyik legszebb példájába. Kapu Tibor története nem csak technológiai diadal, hanem mindannyiunk közös inspirációja arról, hogy kíváncsisággal, szorgalommal és egy csipetnyi bátorsággal tényleg bármeddig el lehet jutni, akár 400 kilométerre a föld felett, akár csak egy kicsit közelebb önmagunk legjobb változatához. Ha van gondolatod, kérdésed, véleményed a témáról, nagyon örülnék, ha megírnád kommentben. Beszélgessünk róla, mert a tudomány nem magányos műfaj, hanem egy közös felfedező út. Ha pedig támogatnád a csatornát, csatlakozhatsz csatornatagnak is, így még több tartalmat készíthetek nektek, akik szeretitek érteni, nem csak nézni a világot. Ne felejts el feliratkozni, és ha nem szeretnél lemaradni az új részekről, nyomd meg a kis harangikont is. És persze nézz szét a többi videó között, lehet, hogy találsz még valamit, ami ugyanúgy elindít benned egy gondolatot, vagy egy kérdést, mint ez a mai téma. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.